A Kedd bemutatja. A Kuflik és a... Valami! Nem hinném, hogy ez az új filmünk címe. A Kuflik és a... Semmi. Ez nagyon furcsa cím lenne. A Kuflik és a... Bármi! Na, ez meg túl általános. A Kuflik és a... Minden. Na persze. A Kuflik és a... Flamencotuác. Ezt én nem értem. Felőlem legyen akkor akármi. A Kuflik és az akármi. Ez az. Juhú! De jó! Hurrá! Pattog. Nem, hogy kavics. Jönnek meg. Se nem kifli, se nem kukac. Simán kufli, hogy ezt mondogasd. Kufli pattognak, mint egy labda. Ugrálnak, mint egy bolha. Színesek és csíkosak, mint egy szivárványos nyalóka. Van köztük nagy, kicsi, vékony dagi, és olyan, aki néha csoklik. Heten laknak egy kupacban, ők a kuflik. Merre jártok, Kuflik? Egyik délután Fityirc a hasán hevert pár zebrapittypang árnyékában, mint egy sziasztázó kavicskukac. Nem is tudom, sóhajtotta. Mit nem tudsz? Kérdezte Valér, aki szintén ott volt, csak nem látszott a nagyra nőtt fűben. Itt van ez a kellemes rét. Vajon akad-e még olyan dolog, amit nem csináltunk itt sohasem? Elég sok mindent csináltunk már, amióta itt lakunk. Na jó, de mi az, amit is soha? Vacsoska, kergetős. Dugta ki fejét egy bokor mögül Zödön. Olyan nincs is, Kár. mondta, és eltűnt a levelek között. Próbáltatok már eltévedni? Kérdezte ekkor egy pókcsibe. Eltévedni? Nem, azt még soha. De azt hogyan kell? Semmiség, csak rossz irányba kell indulnod, és közben azt kell hinned, hogy jó irányba mész. És ez lehet szándékosan is? Én mindig véletlenül szoktam, de biztos lehet úgy is. Vonta meg a vállát a pókcsibe. Azonnal próbáljuk ki! Szökkent fel Valér. Rendben. Csak először találjuk ki, hogy hova ne találjunk oda. Legyen a kupacunk! De hát az itt van egész közel. Mutatott a hátuk mögé a pókcsibe. Majd direkt ellenkező irányba indulunk, úgy biztos sikerülni fog. A két kufli búcsút vett a pókcsibétől, és szögdécselve elindult. Hová mentek? Eltévedni! Jó, de aztán gyertek haza. Mondta Zödön, és csámcsogva a szájába tömött valamit. Az égen bodros felhők kergették egymást. Mindenfelé szerény kinézetű réti virágok illegették magukat a fűben, vagyis teljesen átlagos nyári délután volt. Menjünk arra! Az pont másfelé van, mint a kupacunk! Mutatott egy majompata bokorra Fityirc. Csodás gondolat! Miután odaértek és megkerülték a bokrot, a csőkukacok rétjén találták magukat. Itt balra kéne kanyarodnunk a kupac felé, úgyhogy menjünk jobbra! Így is tettek. Rövid szögdécselés után a vadradírcserjéknél találták magukat. Milyen ismerős! Menjünk inkább arra! Vakarta a fejét Fityirc. A csalóka csalitos! Ez nem rossz! Így gyakran összekeveredik az emerre, meg az amarra, úgyhogy könnyű eltévedni benne. Én is ebben bízom. Bólintott Fityirc. Egy darabig össze-vissza bókláztak a sűrű bokrok között. Végül doktor Furcsa bakancsházánál bukkantak ki. Négy csak, Kuflik, csak nem zsibbad az ugró dudorotok. Szerencsére nem, eltévedni próbálunk, csak sehogy sem sikerül. Ritka eset. Becsukott szemmel próbáltátok már?
A kuflik a fejüket rázták. Kössétek be a szemeteket, ha nem látjátok, merre mentek, sokkal könnyebben el tudtok tévedni. Köszönjük! Jó ötletnek tűnik, mondta Valér, majd a szemük elé kötötték a kendőket. Most merre? Kezdjünk el ugrálni, egyenesen az orrunk után. Így is tettek. Valér néhány ugrás után neki ment valaminek. Útakadály! Kiáltotta az orrát dörzsölgetve. Erre szabad az út! Kiáltotta Fityirc, ám abban a pillanatban elfogyott ugró-dudora alól a föld, és eltűnt egy árokban. Te meg mit keresel itt? Kérdezte egy lábas csigától. Lássuk csak. Hősölök, de te mi áradban vagy errefelé? Próbálok eltévedni, de úgy tűnik, sajnos hiába. Minden rendben? Velem igen, de attól tartok, most sem sikerült eléggé eltévednünk. Fityirc kikászálódott az árokból és körülnézett. Hátuk mögött a csalóka csalitos, előttük a jól ismert vadradírbokrok, jobbra, kicsit távolabb a csocsótány létrafája, balra a bujócskázó rét. Reménytelen. Bármerre indulunk, tudjuk, merre kell hazamenni. Akkor játszunk valami más. Például hazamenőset. Úgyis közeledik az ebédidő. Jó ötlet! Sziasztok! Ti meg merre jártatok? Eltévedni voltunk. És? Sikerült? Szerinted akkor most itt lennénk? Ki tudja? Lehet, hogy egészen máshova akartatok menni, és csak úgy ide tévedtetek. Ha hazaérni, mégiscsak jobb, mint eltévedni. Csak nem annyira izgalmas. Izgalom éppenséggel itthon is akad, ma az Edel főzte az ebédet. Csak nem vacsoskát. Csak nem vacsoskát, annál még az eltévedés is jobb. Azzal felugrottak a fűből, és szélsebes szögdécseléssel eltűntek a kupac tetejéről, mintha sosem lettek volna ott. Kész az ebéd. Utálom a vacsoskát. Na mindegy. A kuflik és a szőrbogyó. A réten csípős téli szél zörgette a bokrok ágait. Éhes vagyok. Jaldult fel a kuflikupac tetején Zödör. Mikor Nem vagy az? Kérdezte Fityirc. Hosszabbat élnünk máskor. És lehettünk minden lehetőt a jóbogyó bokrokról. Akkor mi lesz? Éhen halunk? Szó se lehet róla. Találnunk kell valami ennivalót. Mi lenne, ha kutakodnánk kicsit a közeli fák tövében? Jó ötlet. Helyeselt Titus. A kuflik alig szögdécseltek egy keveset, már is odaértek egy magányosan álló, ragyás bálnafához. Próbáljuk meg itt. Mondta Titus, és elővette a zsebásóját. A többiek követték a példáját, aztán kaparászni kezdtek a hóban. Ide nézzetek, mit találtam! Nocsak! Nem is tudtam, hogy ilyen termése van a bálnafának. Mert ez nem is az. Szólalt meg egy háromfejű tappantja fejük fölött. Mi más lehetne? Itt vannak pont a fa alatt. Ezek nem ragyás bálnabogyók, hanem szőrmagok. De miért ez a nevük? Erre is van 3 válaszom. Mert jól hangzik, mert régen szőrösek voltak, csak aztán megkopaszodtak. Mert valami egyéb közük van a szőrhöz. Nekem mindegy, csak végre együk meg őket. Erre a többiek is gyorsan szedegetni kezdték a magokat a hóból. Nem is olyan rossz! Kicsit szappanos egérszőr íze van. Dünnyögte Titus teleszájjal.
Titus, te hogy nézel ki? Csupa szőr vagy. És te is fityírtsz. Ami azt illeti, neked is bundád nőtt? Bámultak rá a barátai. Az nem lehet. Sikoltott fel pofánka, és előkapta a zsebtükrét. A többiek is követték a példáját. Nem hiszem el. Most hát megtudtuk, miért hívják így ezt a magot. Ezt miért nem árultad el? Mert nem tudtam. Mert titkolóztam. Mert... A tappangy morogva elrepült. Most mi lesz velünk? Menjünk vissza a kupacunkra, és ott majd kitalálunk valamit. Így is tettek. Gyerekek, csak nem szőrbogyót ebédeltetek! ennyire látszik. Gyakran megesik talán te. Biztos szokatlan, de higgyétek el, több előnye is van. Csak egyet mondj. Nézett rá mérgesen pofánka. Akár hármat is, A szőr melegít a hidegben, jelmezbalban lehettek márvácsalan, ezentúl bármikor divatos szakállat nyírathattok magatoknak, De én semmiféle szakállat nem akarok. Nekem meg eszem ágában sincs medvének öltözni. Viszket a szőröm. Ha nem, hát nem. Erre is van megoldás. Háromféle is. Megvárjátok a tavaszi vedlést, kopaszkóró kérget rágtok, vagy kipróbáltok egy varázsigét. Én a másodikat választanám. Remény! A kopaszkóró kérek segítségével az összes szőrötöktől megszabadultok. Az összestől. A kontyomat azért szeretném megtartani. Sajnálom, ez a módszer csak teljes szőrtelenítésre jó. És a harmadik megoldás? Egy rövid varázsigéről van szó, irgalmatlan írha írtó, így hívják. Vágjunk bele! Rendben. Azok a fránya szavak. Biztos összekevertem őket. Gyorsan újra halk dörmögésbe fogott. És akkor... Szerencséd volt. Nem is tudom, kinek volt nagyobb szerencséje. Fő, hogy végre mind újra szőrtelenek vagyunk. Én meg újra éhes. A varázslatoktól könnyű megéhezni. Induljunk hát ismét ennivalót keresni. Pont így kezdődött ez az egész. Ugyanaz a dolog, kétszer nem végződhet, ugyanúgy. Egy biztos. Beszéddel nem lehet jól lakni. Mondta ekkor Zödön, azzal faképnél hagyva barátait leszögdécselt a kupacról. Erre azok rögtön abba hagyták a vitatkozást, és nagy sietve utána eredtek, mielőtt egyetlen egy bogyó sem marad nekik az elhagyatott rétet borító hó alatt. Jaj, de jó, hogy jön egy következő. A kuflik és a furcsa árnyék. Az első szép tavaszi nap volt abban az évben. Végre kisütött a nap. Valér éppen kidugta az orrát az üregéből, és rögtön megpillantotta Fityircet. Elvesztettél valamit? Az árnyékomat nézegetem. Valahogy olyan furcsa. Mintha nem az enyém lenne. Biztos felismerném, ha például Titusé volna, vagy a tiéd. Én árnyékom megvan. Az enyém is, Rikkantotta Titus. Minden este ellenőrizni szoktam, hogy ott van-e a helyén. Báncstalak! Bármilyen furcsa, de olykor az árnyékok is elkallódhatnak. De akkor ez kié lehet? És vajon hol lehet az enyém? A többiek a vállukat vonogatták. Nem lehet, hogy ez mégis a tiéd.
csak valamiért megváltozott az alakja. Szólalt meg ekkor a hátuk mögött Zödön. Nem lehetetlen. Néha az én árnyékom is megváltozik. Időnként hosszúra nyúlik, máskor meg egészen összemegy. Az enyém is szokott ilyet csinálni. Ez természetes! Az árnyékok jó kedvükben megnyúlnak, rossz kedvükben viszont összezsugorodnak. Ez biztos így van? Kérdezte Hilda, aki épp most érkezett meg pofánkával orbogyó szedésből. Majdnem biztos! Bólintott Béla bá. De az én árnyékom se nem túl hosszú, se nem túl rövid. Inkább olyan furcsa. Ez az! Keressük meg dr. Furcsát! A zsibbadások és bizsergések szakértője biztos ért az elfurcsult árnyékokhoz is. Pompás ötlet, jó alkalom egy kellemes sétára. Rövid szögdécselés után fityírc. Szóval rövid szögdécselés után a kuflik odaértek a csalók a csalitoshoz. Vajon miért hívják csalókának? Mert néha megtréfálja az erre járókat, ilyenkor hiába mész emerre, mégis amarra bukkansz ki a túloldalán. Most úgy látom, szerencsénk volt. Mi pont emerre akartunk menni. Dr. Furcsa ajtaján egy tábla fogadta őket. Házon kívül vagyok. Kívül? De hol? Nézett körül Titus. A doktor szabadságon van. Szólalt meg egy közeli csomófán tollászkodó drótlábú hahárc. Legközelebb a jövő péntek előtti szerdát követő csütörtökön lesz rendelés. Addig nem tudunk várni. Fityércnek súlyos árnyékfurcsulása van. Melyikőtök is az? Én volnék. Mutatott magára Fityérc. Volnál, vagy az is vagy? Kérdezte a hahárc. Én vagyok, Fityérc, mondta Fityérc. Érdekes. Én egy cingárabb, szürke csíkos kuflira emlékszem. Így is van? Nem. Rázta a fejét a madár. A ruhád nagyon hasonló, de te 3-szor annyira sem vagy olyan cingár, mint ő. Fityérc kérdőn nézett a többiekre. Úgy érti, hogy az általa ismert Fityérc soványabb, mint te vagy. De hát rajtam kívül nem él más Fityérc az elhagyatott réten. Ez esetben te voltál cingárabb, amikor utoljára találkoztatok. Ami azt illeti, mondta. Meglátszik rajtam a téli lustálkodás. Úgy tűnik, meghisztam kicsit. Szerintem itt a megoldás. Nem csak te hisztál meg, hanem az árnyékod is. Ezért tűnik olyan furcsának. Akkor most mit tegyek? Szerintem szögdécselj többet. Az árnyékod majd ebben is utánozni fog, amitől majd hamarosan pont olyan vékony lesz, mint régen. Hidd el, a szögdécselés neked is jót tesz majd. Mindannyiunknak, ugrándozott Valér. Akkor rendezzük meg az első koratavaszi árnyékugráló versenyt. Az milyen? Most épp a csalók a csalítós irányába néz az árnyékunk, az győz, akinek az árnyéka először kibukkan a csalítós túloldalán. A drótlábú hahárc indította a versenyt. 3, 2, 1, rajta! A kuflik teljes erőből szögdécselni kezdtek a közeli csalitos felé. Valahol majd csak célba érnek. Kacarászott a hahárc. Vagy emerre, vagy amarra, vagy emit, vagy amott. Amiben imígy vagy amúgy.
egészen biztosan igaza volt. Szávaztok, gyerekek, de jó, hogy jöttetek! Nézzük meg együtt egy újabb másét! Sosem állsz be tokafába. Olyan vidám reggel volt, hogy az még az elhagyatott réten sem mindennapos. Fütyörésztek a füvek, vigyorogtak a virágok, kacaráztak a kukacok, heherésztek a hernyók, somolyogtak a sáskák, és így tovább, és így tovább. Pofánka és Valér egy kerektisztáson játszottak páros passzolgatóst, míg a többiek, nos, ők fent lustálkodtak a kuflikupac tetején. Most én jövök! Remek rúgás! Nevetgélt a fa ágai között egy pápa szemes nyihó. Nem szép, hogy gúnyolódsz. Most mászhatok be a labdáért. Szerintem ne tedd. Ráncos tokafába bevászni olyan, mint kőbékától tudakolni a pontos időt. Kiszámíthatatlan. Össze-vissza beszélsz. Rántotta meg a vállát Pofánka, és beugrott az üregbe. Az odúban sötét volt, mint egy denevér orrában. Ha-ho, ha-ho. Pofánka megkereste a zseblámpáját, és felkapcsolta. Aztán csodálkozva körülnézett. Mekkora árnyékom van. Na, ja, hova lett? Szia! Ha-ho, ha-ho. Hé, aludni szeretnék! Bocsi! Mennyi minden potyog bele egy ilyen üregbe? De érdekes árnyék! Szerbusz! Te ki vagy? Sikkantotta ijedten Pofánka. Az odomam hokája angyalom. Válaszolta az ismeretlen. Inkább olyan cickányfélének nézel ki. Vannak cickányszerű mamókák is, te drága. A labdámért jöttem. Terelte másra a szót Pofánka, és kiemelte a kacatok közül a gumófocit. És akkor most megyek is vissza labdázni a barátommal. Azon csodálkoznék, aranyom. Ez egy ráncos tokafa. Innen sosem juthatsz vissza. Ugyanoda. Vagyis ugyanoda talán, igen? De sosem ugyanakkor. Most viccelsz? Az efféle odúkban másképp múlik az idő. Egyszerű, te drága. Ezt nem értem. Na viszlát, én megyek, Mondta Pofánka, és kiugrott az odúból. Odakint körülnézett. Valami furcsa volt. Nem is valami, hanem minden. Hát te meg ki vagy. Pillantott le a fáról a pápaszemes nyihók. nem emlékszel? Az előbb másztam be ide a labdámért. Vagy úgy. Nem tudod, hová tűnt a barátom? Hogy tudnék bármit is valakinek a barátjáról, akit most látok először? Jó, kérdezek mást. Sóhajtott Pofánka. Hogy lett itt hirtelen ilyen hideg? Az előbb még nyár volt. Na igen, csak közben bent voltál az odúban. Hiába, ott mindig összekuszálódik az idő, és aki belemászik, az késni vagy sietni kezd. Vagyis most valamikor azelőtt van, hogy Valérral elindultunk labdázni? Lehet, esetleg. Azután, a fene tudja. Én a helyedben visszamásznék, aztán újra ki. Hát, ha akkor pont jókor leszel itt. Már is itt vagy, tündérként. Nem vicces. Inkább mondd meg, hogyan tudok pont jókor visszamenni a rétre? Azt sosem lehet előre tudni, angyalom. Próbálkozni kell, próbálkozni. Köszi! Mondta mérgesen Pofánka, azzal ismét kiugrott az üregből. Hát ez nem sikerült. Még rosszabb.
Ez ismerős, de mégsem az. Nézz körül, pofánka! Hát, ha fent... Ez sem hasonlít arra a délutánra. Még egyszer megpróbálom, aztán feladom. Sosem szabad feladni, kedveském, sosem. Végre! Ugrott fel Valér a fatövéből. Már attól féltem, soha többé nem jössz ki onnan. Én is azt hittem. Pihegte pofánka, és úgy bámult a barátjára, mintha álmodna. Valami furcsa van rajtam? Az a furcsa, hogy itt vagy. Sóhajtotta, és Valér nyakába borult. Nincs ebben semmi különös. Akármeddig várnék rád, ha kell. Jaj, Valér, az akármeddig elég furcsán néz ki egy tokafa odúból nézve. Azzal gyorsan barátja kezébe nyomta a gumófocit. Folytassuk inkább a passzolgatást. Mondta, és felugrottak a fűből. Csak távolabb a fától, ha kérhetem. Szólt rájuk a pápaszemes nyihók. Aztán látva, hogy a két kufli rá sem hederít, megvonta a vállát, és előhalászott a táskájából egy újabb szalámis szendvicset. Hát ezt nem hiszem el. A kuflik és az elveszett folt. Első rész. Aféle semmilyen, sem olyan idő volt az elhagyatott réten. Mindenfelé ott kandikált a fű közül az a sárga kis tavaszi virág, aminek Zöldön képtelen volt megjegyezni a nevét. A kedvenc virágom. Kiáltotta ezúttal is, mint minden tavasszal. Szedek egy nagy csokorral. Ó, Anna drágom. Atyúk dzsípdesse meg, így mégsem szögdécselhetek itt fel alá. Ez bizony kellemetlen. Állapította meg Hilda. Egy ekkora szakadást már megvarni sem nagyon lehet. Hordj ezentúl egy másik nadrágot. Ha volna. Nincsen másik nadrágod? Bámult rá csodálkozva pofánka. Miért? Te is mindig ugyanebben a pöttyös kis cuccban mászkálsz. Ez rágalom! Valóban szeretem ezt a stílust, de nekem több ilyen ruhám is van. Most nem ez a gond. Nadrágot kell szereznünk Zödönnek. Van valakinek egy használható ötlete? Miért? Egy ötlet nadrágként is használható. Talán varhatnánk neki vacsoskából. Ehető nadrág. Egy ilyenből minden nap újat kellene varni neki. Sosem szoktam nadrágot enni. Azért egy vacsóska nadrággal kivételt tennél. Hí, nevetgélt Valér. Mi volna, ha bűz és kutyafűből varnánk? Annak olyan a szaga, hogy nem támadna kedve megenni. Ahogy másoknak sem lenne kedve túl közel menni Zödönhöz. Ti csak nevetgéltek. Szegénynek meg tönkrement a nadrágja. Az nem lehet, hogy egy rendes nadrágot várjon neki, Hilda. Szólalt meg ekkor Bélabá. Mondjuk vászonból, ahogy az félénk szokás. Kézenfekvő ötlet. Van valakinek egy jó nagy zöld vászna? Na persze, mi vagyok én, méterárukereskedő. Nekem csak egy lila gombom van. Gyerekek, volna itt talán egy másik megoldás is. Szólalt meg ekkor a beszélő fatus. Varázsige? Kösz, abból nem kérünk.
Csak nyugalom. Az úgynevezett szellemes szakadás szerelés nagyon egyszerű és igazán ártalmatlan varázslat. Na jó, de ha baj lesz, gyújtóst aprítok belőled. A fatuskó behunyta a szemét, és dörmögni kezdett valamit az orra alatt. Ajaj, Ezt nem hiszem el. csak egy apró hiba történt, felcseréltem 2 szót, ennyi az egész. Már is rendbe hozok mindent. Mire egy szempillantás alatt az összes szakadás eltűnt a kuflik ruháiról. Zödön nadrágja szebb volt, mint újkorában. Na de hova tűnt innen a folt? Miféle volt? A gyönyörű rózsaszín folt a nadrágomról. Az is el lett varázsolva. Azonnal kérem vissza. Az volt a legeslegszebb rózsaszín folt a világon. Mivel pótolhatnánk Zödön elveszett foltját? Nekem csak egy lila gombom van. Nem fogok lila gombot varni a fenekemre. Nincs mit tenni, fel kell kutatnunk a réten valami foltnak való. Így uzsonna előtt. Dehogy! Előbb uzsonna, utána kutatás. A kuflik gyorsan megterítettek, hogy septiben bekapjanak néhány falatot. Lehetőleg még világosban induljunk. Nekem van egy ötletem. Honnan szerezhetnénk foltot Zödönnek? Folytatjuk. A folytatás előtt hozok egy kis mohacsipszet. A kuflik és az elveszett folt. Második rész. Hol folt, hol nem folt. Már elég régóta délután volt. 7 jól lakott kufli hevert félálomban a kupac tetején. Most akkor kezdjünk el teli hassal kutatni a réten? Muszáj lesz. Ha Zödön fejéből eltűnik az uzsonna emléke, rögtön eszébe jut majd a nadrágjáról elvarázsolt rózsaszín folt. Jaj, ne! Hol kezdjük a keresést? Induljunk el az orrunk után. Előbb-utóbb biztos kiszagoljuk a megoldást. Akkor Titus menjen legelől, mert neki a legnagyobb az orra. Ott úgyis én mennék. Induljunk el hát. Nagyjából a rét közepe felé. Így is tettek. Szerencsére a rét közepe nem volt nagyon messze. A szép idő ellenére most kevesen jártak arra felé. Csak néhány varázsgomba kocka pókerezett a frissen zöldült fűben. Sziasztok! Nem tudjátok véletlenül, hol találunk egy nagy rózsaszín foltot Zödön nadrágjára? Kérdezte Titus. Az elmúlt napokban a következő rózsaszín foltokról hallottam. Az első egy lókutya orrán található, mivel megcsípte egy darazs. A másik egy legásmádvá pulóverét díszíti, meg összemaszatolta málna evés közben. A harmadik pedig egyik unokatástvérem kalapján látható, akit épp ezért Rózsikának becéznek a rokonai, pedig fiú. Csak hogy ezek közül egyiket sem varhatjuk fel Zödön nadrágjára.
Az kétségtelen. Esetleg nézzetek körül Szamóca anyóka használt cikkereskedésében. Egy rózsaszín foltra lenne szükségünk, amit felvarhatnánk Zödön barátunk nadrágjára. Hogyan minek? A régit elvarázsolták egy szakadással együtt. Csak nem a szellemes szakadásszereléssel. Tetszik ismerni ezt a módszert? Már ne ismerném. Kizárólag kantárok próbálkoznak vele. Foltból viszont csak sárga kockással és barnával szolgálhatok. Egyik sem jó. Van egy csomó rózsaszín madártollám. Nem akarok rózsaszín tollakat a fenekemre. Én csak nézelődni jöttem. Mi is hiába jöttünk. Pedig ha a föld alól is, de szereznünk kell egy rózsaszín foltot Zödönnek. Föld alól? Hát persze! Kérdezzük meg a manótevéket, hát ha ők tudnak segíteni. Bonjour, régi ismerősök! Kiáltotta vidáman Kleofárd a manóteve. Mi állapotban itt vagytok a föld alatt? Zöldön nadrágjáról elvarázsolódott a kedvenc rózsaszín foltja. Kívül tettük a rétet egy pótfolt után, de mind hiába. Mondjuk, igazán kellemetlen. Ám attól tartok, nem tudunk segíteni nektek. Mi kicsik vagyunk, a ruháink is azok. Ha akad ide lent valamilyen folt, az biztos nem lesz elég nagy Zödön nadrágjára. De jó hír, hogy új sütik érkeztek a büfébe. Annak ellenére, hogy a kuflik nemrég uzsonnáztak, ennek nagyon megörültek. A jó étvágyú vendég mindig szerencsét hoz. Az ott micsoda? Az bizony egy napernyő. Egyik külföldi rokonunk küldte ajándékba. Csak ugyebár ide lent sosem süt a nap. Pont olyan a színe, mint Zödön foltjának volt. Oh la la, akkor mégis tudunk segíteni. Nekünk nincs szükségünk e felekre, úgyhogy szívesen odaadjuk nektek. Pont jó méret. Szebb, mint az eredeti. Nagyon köszönöm, kedves manóteve. Ugyan már, erre valók a barátok. Ezt meg kell ünnepelnünk. Képtelen vagyok többet enni. Nem lakomával, Monami, hanem tánccal, úgy manóteve módra. A csetítős orroló a világ legvidámabb tánca. Pardon, hívjuk inkább foltozós orrolónak az alkalomhoz illően. Bár a guflik telehassal nehezen fogtak bele, nem sokára ők is ott ropták a táncot barátaikkal, a manótevékkel. Hagyjárékék, ez nagyon mulatságos történet volt. Remélem a következő részben is sok móka lesz, meg kacagás. A kuflik és az akármi. Bágyott őszi délután volt az elhagyatott réten. Egykedvűen sárgultak a füvek. Titus fütyörészve toporgott a kupac tetején. Egy darabig nézelődött, aztán úgy gondolta, körülnéz kicsit a réten, hát ha talál, nos hát, akármit, ami kicsit is érdekesebb a kupac tetején ácsordásnál. Elugrált egy halkan krákogó szivacsbokor mellett, és már épp a csalóka csalitos felé indult volna, amikor belebotlott Fityircbe.
No csak, Titus, mert mit keresel erre, ahol a kanyar kuvik se jár? Nem is tudom, akármit. Vonta meg a vállát Titus. Jó helyen jársz, az akármi, az pont errefele van. Gyere, megmutatom. Miután átugráltak egy vidáman illatozó pomádéligeten, megálltak egy görbefaágakból rót kerítésnél. Akármi. Nyitva reggeltől estig. Oda bent egy mici sapkás baflag üldögélt egy kempingasztal mögött. Szervusz! Megnéznénk az akármi? Jó, hogy jöttek. Ma alig vannak látogatók. Mondta a baflag. 4 bütyökbogyó a belépő. Hogy belépő? Tudtommal az elhagyatott réten semmiért sem kell belépőt fizetni. Ez egy kiállítás. Itt kell. Mondta a baflag. Ne idegeskedj, súgta barátjának Fityirc, majd találomra felszedett a földről 4 ráncosra száradt bütyökbogyót, és a baflag kezébe nyomta. Az letépett 2 láthatatlan jegyet egy nem létező jegytömbről, majd átnyújtotta őket Fityircnek. Az ösvény végén, a kőkupac után, rögtön jobbra. Jó nézelődést. A kuflik végig szögdécseltek az ösvényen, aztán befordultak jobbra, ahogy a baflag mondta nekik. Itt volnánk. Ez biztos? Igen. Nem is tudom. Te milyennek látod? Nehéz volna azt mondani rá, hogy szép, ahogy azt is, hogy csúnya. Valahol a kettő között. Én nem ilyennek képzeltem. Végtére is egy akármilyen lehet. Szerintem pont úgy néz ki, mint egy közönséges rét. Ez biztos azért van, mert ez egy rét alakú akármi. Nem értek hozzá, de én valahogy jobban szeretem a szórakoztatóbb akármiket. Ez csak rajtok múlik. Szólalt meg ekkor a hátuk mögött egy ormányos flömd. Ezt hogy érted? Tényleg, hogy mennyire szórakoztató. Egy akármivel akármit lehet kezdeni. Ez köztudott. Ezzel például mit? Ez egy rét alakú akármi, úgyhogy egy csomó dologra jó. Mondjuk, bukfencezni rajta? Vagy fekvőtámaszozni? Találgatott Titus. Például. És szögdelős elkapdosósat játszani? Miért is te? Próbáljuk ki! A flömd eleinte kicsit lassúnak bizonyult, de aztán belejött. Váróra barátaim! Ezt meg hogy érted? Bezárom a kiállítást. Miért nem lehetünk itt akármeddig? Sajnálom. Ha ennyire tetszett, gyertek holnap is. Kár, hogy már is mennünk kell. Idejét nem tudom, mikor játszottam utoljára szögdelős elkapdosósat. Elféléket otthon is játszhatunk. Tudom, de itt most valahogy mégis egészen más volt. A kuflik és a flömd elindultak hát hazafelé. Sajnos ritkán járok a kupacotok felé, pedig tényleg jó lenne gyakrabban összefutni. Nem csak így kiállításokon. Akkor majd beszélünk. Mondta Titus, és elindultak hazafelé. A 2 kufli jókedvűen szögdécselt a sötétedő réten át. Közben vidáman diskuráltak.
De mivel a szél is fütyörészett, távolabbról nem nagyon lehetett érteni, hogy miről beszélnek. Talán erről, talán arról, de a legvalószínűbb az, hogy akármiről. Jaj, A kuflik és a vadonatúj évszak. 7 ágra sütött a nap, meleg szél fújdogált a réten, sárga szőrdarazsak repkedtek a kábán hajlongó virágok felett. Ám hirtelen beborult, és valami nem is hideg, nem is meleg húzat kócolta össze a füveket. Majd megint kisütött a nap. Különös. Nézett körül Titus. Nem is tudom, mihez hasonlít ez az idő. Őszhöz nem, az biztos, mondta Hilda. Akkor mi lehet ez? Dörmögte Zödön, miközben egy kis esőfelhőt bámult. Lehet, hogy valami összekeveredett, és tavasz jött ősz helyett? Tűnődött Fityirc. A tavasz egészen más. Olyankor mindenfelé pöszlegyek zönögnek, és a fűben kéken bimbózik a réti halbajusz. Most meg hólepkék keringenek a levegőben, mint telente. Jegyezte meg Béla bá. de ez mégsem tél. Mondta Pofánka, aki most szögdécselt oda hozzájuk Valérral. Nincsen hideg, és termés sem piroslik a jó bogyóbokrokon. Ha nem hasonlít egyik évszakra sem, mi lehet ez? Talán a varázsgombák kavartak valamit? Kérdezzük meg őket! Mivel jobb ötlete senkinek sem volt, elindultak. Micsoda időjárás! Napszemüvegben indultam el otthonról, de téli kabátban kellett volna. A csigák nem is hordanak téli kabátot. Ez előítélet. Szabad csigák vagyunk egy szabad réten. Azt hordunk, amit csak akarunk. Biztos, hogy nem stimmel valami? Ingatta a fejét Béla bá. A kuflik oda is értek a rét közepére. Sétálunk, egy kis dóra lecsücsülünk. Kiáltotta oda nekik viccelődve az egyik varázsgomba. Valahogy úgy. Elindultunk, hogy megtudjuk, mitől annyira furcsa az idő. Ilyen össze-vissza. Nem össze-vissza. Pont olyan, ami jár. Ja. Se nem ősz, se nem tél, se nem tavasz, se nem nyár. Ez egy másféle évszak. Ezt meg hogy érted? Szerintetek milyen nap van ma? Körülbelül edike? Nem, 1/2 van. Szeptember 1/2. Ilyen csak minden rengeteg évvel egyszer fordul elő. Ezért kevesen tudnak róla. Mondta a gomba. Na jó, de ilyenkor mi történik? Mármint szeptember 1/2-én. Nézd körül, megköszönt egy vadonatúj évszak. És hogy hívják? Mivel csak fél napig tart, még senkinek sem volt ideje nevet adni neki. Mi ráérünk az ilyesmire. Erről meg kell kérdezni az összes rétlakót. Az ilyet úgy hívják, hogy közlényeménykutatás. A kuflik szétszélettek és körbeszögdécselték a rétet. Megkérdeztek minden egylábú, soklábú, szárnyas, szárnyatlan, szőrös, tüskés, vagy épp pikkelyes rétlakót, akivel csak találkoztak. Már is visszatértek a rét közepére. Gyorsok vagytok. Biccentett elismerően a gomba. Halljuk a neveket. Mi leszünk a zsűri. A legjobbat fogjuk kiválasztani. Lássuk csak. Fülőc, zsemlegy, trufap, mokanc, csepptember. Nyavac, zérmő, flamankotuác, nik,
Langyofagyolán. Szutyok, bősz, tapacska, zokni, furcsán, logyond, tévszak, oklománt, fűn, nyemuné, toff. Salvár, fondard, nyumocs, bröbb, dabókocka. Mit jön? Big Finc? Sok Robert? Porcukmány? Flimf? És valami, amit nem tudok elolvasni, sajnos. Én elfelejtettem, mi volt a kérdés. Dünnyögte zavartan Zödön. A zsűri nehéz helyzetben van. Egyik név jobb, mint a másik meg jobb, mint az egyik. Én tudom a megoldást. Mindenki hívja úgy ezt az évszakot, ahogy neki tetszik. Zseniális ötlet! Ez a zsűri dolgát is megkönnyíti. Bár attól tartok, a félnapos évszak már véget is ért. De kár. Épp eldöntöttem, hogy én Szörcsöndnek fogom hívni. Majd a legközelebbi rengetegedik évben. Oda se neki, legalább rohangáltunk egy jót. Amit akár folytathatnánk is. Így is lett. A kuflik elköszöntek a varázsgombáktól, aztán elszögdécseltek valahová ebben a teljesen átlagos, hétköznapi őszben. Hát jól átvágtam őket. Nincs is ilyen évszak. A kuflik és a végtelen sál. Reggel a behavazott rét fehér volt és néma, mint egy üres rajzpapír. Zödön bánatosan köhincsélt a kufli kupac tetején. Beteg vagy? Érdeklődött Pofánka. Csak a hideg téli szél kaparásza a torkom. Ó, miért nem hordasz sálat? Kérdezte aggodalmasan Hilda. Mert nincs. Elhagytam, és nem találom sehol. Azt nem csodálom! Bólogatott Béla. Egy bojtos sapka sokat mesélt nekem az elhagyott holmik földjéről. Híresen vidám hely! Akárhogy is van, Zödönnek mindenképp kell egy sál. Na igen, de honnan? Ha esetleg akad is sálbokor az elhagyatott réten, ilyenkor biztos nincsen rajta termés. Meleg sálat puha fonálból kell kötni. Azzal hopp, Hilda el is tűnt az üregében, ahonnan kisvártatva egy nagy kosárral tért vissza. Fú, de szépek! Mit szólnál egy klassz csíkos sálhoz? Kedvenc színem a csíkos. Találjuk ki, milyen színű csíkjai legyenek. Szürke! Mi lenne, ha kuflicsíkos lenne az a sál? Az meg milyen? Az első csíkja a zöld, a második Pofánka piros, a következő Titus sárga, aztán egy Hilda lila, egy valérkék, egy Béla barna, meg egy fityirc szürke. Ez annyira megható. Azzal kötni kezdte a sálat. Ez a rész most nem lesz túl érdekes. Amíg Hilda kötöget, mi énekeljük el a csicsat-csicsat, kötöget a bálna kezdetű dalt. Csicsak, kötöget a bálna, bár hát ebben van ügyesebb nála. Két nagy tűvel kötöget egy sapkát, mindegy, mondja, kicsi lesz vagy nagy rá. Csicsak, kötöget a bálna, bár hát ebben
van ügyesen nála. Tök jó, dudorászik vígan. Hidd el, kérlek, nem hazudok, így van. Csicsak, kötöget a medve, mert nem tudja, hogy ügyetlen benne. Össze-vissza döföget a tűvel, rossz ránézni, olyasmiket művel. Csicsak, kötöget a medve, mert nem tudja, hogy ügyetlen benne. Poppás, dudorászik vígan. Hidd el, kérlek, nem hazudok, így van. Azt hiszem, nincsen tovább. Szerintem nézzük meg, elkészült-e Hilda? Jól haladok. Most végeztem a Titus sárga csíkkal. Végeztél? Hiszen ez a csík jóval keskenyebb, mint a pofánka piros. Csak egy kicsit keskenyebb, viszont sokkal élénkebb. Ez akkor sem ér. Ilyen alapon a fityírt szürkének kéne a legszélesebbnek lennie. Felőlem, szó se róla. A legszélesebb csík a Béla bábarna legyen, mert ő a legöregebb közülünk. És tessék, most pofánkáé a legszélesebb, pedig ő itt a legfiatalabb. Tévedés. Én vagyok az. Gyerekek, mi ütött belétek? Hát úgy viselkedtek, mint valami gyavajás, tanulságos történetben lennék. Miért? Mi volna itt a tanulság? Nem is tudom. Csúnya dolog az irítjék, vagy valami ilyesmi. Jaj, ne! Akkor inkább mindegy is, hogy milyen lesz a sál. Na ugye. Megígérem, hogy mindegyik csík pont elég széles lesz. Csak hagyjatok végre kötni. Hirtelen eszembe jutott, hogy még van 2 strófája a dalnak. Csicsak, kötöget a tigris. Nem megy túl jó, biztos ezért viszt is. Mindegy, mondja, őzikének készül, egyet bukkan, jönnek eszem végül. Csicsak, kötöget a tigris. Nem megy túl jól, biztos ezért hiszt is. Hey-ho, dudorászik vígan. Hidd el, kérlek, nem hazudok, így van. Csicsak, kötöget a róka. Írtó béna, bár nem tehet róla. Már most látszik, ronda lesz az okni. Nem baj, mondja, meg lehet a szokni. Bingo, dudorászik vígan. Hidd el, kérlek, nem hazudok, így van. Így van. Elkészül. Milyen hosszú! Azzal oda nyújtotta a sálat Zödönnek. Gyönyörű. Majd a nyaka köré tekerte, és tekerte. Kicsit túl hosszú egyetlen kuflinak még akkor is, ha ez a kufli Zödön. Legyen ez egy közös sál, majd együtt fogjuk hordani, amikor telente kint üldögélünk a kupac tetején. Persze azonnal ki is próbálták. Puha volt, meleg, és mindenkit körbeért, még Fityircet is. Asztal, de hosszú lett ez a sál. Ez a film is jó hosszú. Nyugi, már csak 2 rész van hátra. A kuflik és a vándorkaktusz. Első rész. Vannak napok, amikor az alacsonyan szálló felhők szinte súrolják a hasukkal az elhagyatott rétet. A szél egy régi dalt fütyörészik, az ég pedig olyan színű, mint a nádi cukorka csíztolla. Mivel ilyen madár történetesen nem létezik, ezt a színt mindenki olyannak képzeli el, amilyennek csak kedve tartja. Szerinted van a felhőknek köldökük? Kérdezte Fityirc pofánkától. Ez meg mire jutott eszedbe? Nem is tudom, talán arról, hogy... Jaj! Beleültem itni ebbe. Igazán, ne sajnálom. Messziről érkeztem, nem tudhattam, hogy itt szoktál pihenni. Mondta bocsánat kérően a kaktusz. Messziről? Ezek szerint külföldi vagy? Igen, vándor kaktusz vagyok. Hazam a nagyvilág. Milyen izgalmas. Itt a kupacunkon nyugodtan kifújhatod magad. Legalább lesz alkalom, hogy mesélj az utazásaidról. Ezzel örömmel. Végre valaki látogatóba jön hozzánk.
ráadásul egy világutazó. Annak idején én is körbeszögdéseltem a félvilágot, a Szörszivacs szigetektől Bokaficándig, vagy még tovább. Bólogatott Béla bá. A Szörszivacs szigeteken én is jártam, útban Bögre földje felé. Tettem ott egy rövid pihenőt. Az elhagyatott rétre hogyan bukkantál rá? A kitalált erdőbe igyekszem, úgyhogy pont oda esett. Nagyon örülök, mert már sok különleges dolgot olvastam erről a helyről. Olvastál? Azt hittem, ezt a rétet senki nem ismeri. Lehet, de könyveket írnak róla. Vonta meg a vállát a kaktusz. Érthetetlen, ezen a réten soha nem történik semmi érdekes. Eseménytelenül telnek itt a napjaink. Azért én szívesen körülnéznék ezen a néptelen vidéken. Minden olyan helyre kíváncsi vagyok, ahol még sosem jártam. Hát akkor a Kuflik Titus vezetésével először a közeli vadmarcipán bokrokhoz sétáltak el. Aztán nagyon különös. Mikor jól laktak, elindultak a ligethez, ahol egyszer Béla bá fának álmodta magát. Hová? Kérdezte tőlük egy lábas csiga. Megmutatjuk barátunknak az elhagyatott rétet. Akkor semmiképpen se hagyjátok ki a lehetetlen ligetet. A taflik és a zsakócák pálfrányevő versenyt tartanak a tavasz tiszteletére. De hiszen a tavasz már régen elmúlt. Tudom, a taflik és a zsakócák sosem kapkodják el az ilyesmit. Hát, útközben a Kuflik megmutatták a kaktusznak a fát, amelynek törzsén a manótevék liftjének ajtaja nyílik. Fú, de menő! Aztán a fát, amiben a kulcsuk alakú odú van. Ami, de... Majd a csocsótáj létrafáját. Wow! Sok különös fa nő ezen a réten. Ezek után felkeresték dr. Furcsa bakancs alakú házát. Páratlan! Majd a táblát is, amire az van írva, hogy a rét közepe. Elképesztő! mikor odaértek a lehetetlen ligethez, nagy csődület fogadta őket. Vajon ki lesz a győztes? Végül szoros küzdelemben a zsakócák nyerték a versenyt. Lassan itt a vacsora idő. Hiába, a sport mindig jó étvágyat csinál. Otthon a Kuflik ünnepi vacsorát készítettek vendégük tiszteletére. Vadsóskát, vadzabot, vadalmát és vadmarcipánt. Vadító kínálat. Nyelte a nyálát elégedetten zödön. Egy kicsit itt maradnék, mielőtt tovább indulok a kitalált erdő felé. Ha nem bánjátok, felállítom valahol a sátramat. Maradj, amíg csak kedvet tartja. Ilyenkor mindig az a nap jut eszembe, amikor ide költöztünk. Vándorolni jó, de otthonra talán sem utolsó dolog. Excusez-moi, le marathon valamiről? A Kuflik és a vándorkaktusz.
Második rész. Jöttek-mentek a percek, boroszkáltak az órák, száguldottak a felhők szélsebesen. Akármeddig boldogan elidőznék nálatok, de folytatnom kell az utam. Vár a nagyvilág. De hát még csak ma jöttél. Hiába, zsiborog a tüskeimben, a mehetnek. Milyen kár. Olyan jókat kirándultunk együtt. Felejthetetlen séták voltak. Udvariaskodott a kaktusz. Hogy tényleg felejthetetlen legyen az együtt töltött idő, ma este tartsunk egy pazar búcsúünnepséget. De jó, még sosem csináltunk olyat. Egyszer mindent el kell kezdeni. A kuflik kiosztották egymás közt a feladatokat. Titus vállalta a főzést. Valér azt, hogy szörpnek való gyümölcsöt hoz a rétről. Zödön, hogy a tűzrakáshoz gyűjt száraz ágakat. Pofánka magára vállalta a kupac feldíszítését. Hilda és Bélabá azt, hogy búcsú ajándékot készít a kaktusznak. Fityirc pedig, hát, ő megígérte, hogy majd egész nap távol tartja a hófelhőket. Biztos, hogy ő havazás fenyeget? Sosem lehet tudni. Bármikor ide vetődhet egy eltévedt hófelhő. Vagy egy olyan, amelyik nem ismeri a naptárat, mondta Fityirc. Csak a vándorkaktusz és a beszélő fatuskó maradt ott a kupac tetején. Csend borult a tájra, mint egy vattával teli kalap. Szívesen veled mennék. Adjam már! Örülj, hogy ilyen kellemes otthonra találtál. Jó vagy, nem mondom. Nagyon hiányzik nekem az erdő. Régen sudarfa voltam a távoli Brengetákban. Mi az a Brengeteg? Beszélő rengeteg, csak rövidítve. Ott minden fa tudott beszélni. Én talán még az átlagnál is többet. Aztán jött a favágó, és véget vetett az egésznek. Favágó? Erősen pozsa volt, azért hívták így. Aztán bosszúból kivágta az egész erdőt. Csicsak, mírtás lett a Brengetekből. Néma írtás, csak rövidítve. Pontosan vág az eszed. Szóval veled mehetek. Semmi akadálya. Én is sóvárgok az erdő után. Nem fognak hiányozni majd a barátaitok. Nagyon is. De az erdő utáni vágyakozás mindennél erősebb. A búcsúünnepségre néhány rétlakó is eljött, hogy búcsút vegyen a vándorkaktusztól. Bár az is lehet, hogy csak a büfé miatt. A kuflik gondoskodtak róla, hogy minden nagyon ünnepélyes legyen. Bélabá még beszéddel is készült. Hölgyeim és uraim, mélyen tisztelt publikum! Egy nagyon kedves baráttól búcsúzunk ma este. Varrótól. Ezt meg hogy érted? Az a helyzet, hogy én és Mohamanyi elmegyünk vele. De hát miért? Nagyon hiányzik nekünk az erdő. Honvágyunk van. Hát. Hümmögtek a kuflik szomorúan, de megértően. Az a fontos, hogy mindig tudjuk, merre tovább. Erről eszükbe jutott az ajándék.
egy zseb eltévedés gátló. Ó, mindig erre vágytam, csak nem tudtam róla. Mondta meghatottan a vándorkaktusz. Kicsit rázós lesz, de mit várjuk egy fapados járattól? Fél a fejjel, barátom. Biztos találkozunk még. Vagy igen, vagy nem. Sóhajtott a pofánka, és egy-egy vadmarcipán magot adott barátainak. Ha elültetitek, a bokrokról majd mindig emlékezni fogtok rám. A kuflik odafentről nézték, ahogy a vándorkaktusz leereszkedik a kupac oldalán, aztán bőröngyét és a rákötözött fatuskót maga után húzva elindult a látóhatárt pettyező kócos bokrok között. Ez most mi? Nem mondjátok, hogy így ér véget ez a film? Hát ne hülyéskedjetek már. Hát ez nem a vége. Ez nem, kitalálta ezt ki. Na, várjunk egy kicsit. Most tényleg ez a vége? De ugye lesz folytatás? Ugye lesz folytatás? Ugye lesz? Folytatás lesz, nem? Lesz folytatás. Eddig is volt, mindig volt folytatás, akkor legyen most is. Jaj, kedveskeim, ne aggódjatok, biztos lesz folytatás. Na, menjetek csak, menjetek. Vigyázzatok magatokra. Mondjuk maradhattok is még egy kicsit engem, különösebben nem zavar. Szervusztok, jók legyetek. Puszilom anyukát, apukát, nagymamát, nagypapát, rokonságot, Erzsikét. Hát, vége.